Sziasztok gyerekek! Pár napja épp a szerelmemmel beszélgettünk az óraállításról, hogy végül is mennyi probléma van az óraállítással. Sokat vitatkoznak az előnyeiről és a hátrányairól, valamiféle bonyolult elméleteken alapuló árammegtakarítást emlegetnek, a gyakorlatban állítólag nem mutatható ki semmilyen áramfogyasztás csökkenés, teória csak a gazdasági haszon. Ugyanakkor van egy másik csapat, akik állandóan a hátrányait hozzák szóba, hogy nagyon megnőnek ebben az időszakban a különböző betegségek, betegállományok, és ez a gazdaságnak kiesést jelent. És ahogy erről beszélgettünk, bevillant nekem egy gondolat, és azt mondtam, hogy hát hogyan magyarázzák ők, hogy az óraállítástól lehet valakinek betegsége, milyen nevetséges és értelmetlen dolog azt gondolni, hogy egy mutatót odébb és attól valaki beteg lesz, igaz? Hát okozhat ez betegséget? Hát ha én orvos lennék, akkor azt mondanám, hogy kérem szépen, magának ettől, attól, amattól lett baja, de az nem igaz, hogy önnek az óraállítástól lett baja, ön babonás, és ez egy babona, és beképzeli magának. Na de én nem orvos vagyok, és nem materialista módon közelítem meg ezt a problémát, és ezért jutott eszembe, hogy mi ennek az egésznek a magyarázata. Ugyanis ugye minden mozgásban van, és az egész világegyetem mozog, csak a mozgás az egyetlen állandó, és a változás az egyetlen állandó. Most az embernek ahhoz, hogy önmagát tudja viszonyítani a polaritásban, ahhoz fogóckodók kellenek. Ugye az egységben, ahol a mindennel és mindenséggel egy vagyok, ott nem kell fogóckodó. Maga az egység az. De itt a polaritásban, ebben az anyagi világban, itt szükségesek fogóckodók, és olyan fogóckodóink vannak, mint a tér és az idő. Na most az embernek van egy fogóckodója, ami végül is az idő nem más, mint a tudat korlátja a mindenség megismerésére, és az idő az nem mérhető. Az idő, ha ezt be akarjuk bizonyítani, hogy rá akarunk jönni, akkor hasonlítsd össze a legutolsó fogorvosi kezelés, most húzták az egyik fogam, a legutolsó fogorvosi kezelésnek a fél óráját, fél órán keresztül húzták a fogamat, és ez egy örökkévalóságnak tűnt. Hasonlítsd össze az első szerelmes csókodnak a fél órájával. Hát akkor az egyik egy pillanat volt, a másik egy örökkévalóság. Hiába, hogy ugyanannyit mozgott az órán az óramutató. Tehát a mérőrendszer csak egyfajta, az óramutató járása csak egyfajta támpont, egyfajta fogóckodót ad az embernek a polaritásban. Na most tudat alatt a legtöbb ember annyira bele van süppedve a polaritásba, hogy az időt egy állandónak tekinti, és bár tudja, hogy állandó korrekciók vannak, nem ugyanannyi idő alatt forog a föld körbe, meg nem tudom, a szögek változnak, meg egyebek, de mégis az ember fejében az valamiféle állandóságot képvisel. Na most, ha ezt az állandóságot megrendítik, már pedig óraállításkor egy olyan állapot áll elő, mint amikor az embernek kettős látása van, hogy itt is látom a Sanyit, meg ott is látom a Zsét, és hirtelen nem tudom, hogy melyik az igazi. Ugyanúgy az óraállításkor az embernek van egyfajta stabilitása, és ez a fogóckodó, a polaritásban lévő egyetlen egy támpont elvész az embernek. És persze, hogy az embernek az összes nyavajái felerősödnek, és idegenül érzi magát. Ettől persze még nem kell azt mondani, hogy baj az óraállítás, mert valahol egy nagyon jó dolog, hogy az óraállítással kapcsolatos tünetek
fölhívják a figyelmünket arra, hogy ez nem az otthonunk, ez egy átmeneti szállásunk, és innen előbb-utóbb távozunk, és van nekünk jó helyünk a világegyetemnek a más részén. Tehát megrendít egy kicsit minket a polaritáshoz való kapaszkodásban ez az óraállítás. Ez a gondolat támad bennem, és ezt gondoltam, hogy elmondom nektek, gyerekek, tehát az óraállításnak van hatása, de jól át kell gondolni, hogy mi az. Sziasztok!